Hello! Üdvözöllek a csatornámon! Örülök, hogy itt vagy, hiszen te egy olyan személy vagy, aki szintén valami többet akar kihozni abból, ami van, hogy mi az, ami van, azt magadban fogod megtalálni. Én is erre figyelek, hogy mi van bennem, és ebből mit tudok kihozni. Mi az a legjobb, amit ki tudok hozni. De lépjek ezen egy kicsit túl, erre mindig figyelmeztettem saját magamat, hiszen rajtam kívül a világban még vannak más játékosok is, akikkel bizony együtt kell, hogy működjek. Ez pedig a kommunikációról szól. A kommunikáció alapvetően abból a latin szóból származik, ami azt jelenti, hogy közzététel. Tehát a köz, ugye, az, akik minket körülvesznek, és akiknek esetleg mi a részei vagyunk, azokkal nekünk együtt kell működni. A sikerünket, de mondhatom azt is, hogy úgy általában az életben a boldogulásunkat, a jó érzésünket, a jó létünket meghatározza, hogy hogyan működünk együtt másokkal. Ez pedig a kommunikációról szól. A kommunikáció pedig nem csak az, ami innen kijön hangformájában, nem. Az sok-sok rétegből áll. Ennek a legmélyebb rétege az, amikor képesek vagyunk másokkal kapcsolódni. A tiszta jelenlét, annak a tudása, annak a tudata, hogy együtt vagyunk, az a tiszta kapcsolódás. És erre tudunk fölépíteni minden szépet és jót, de azt is mondhatom, hogy az önmagától kivirágzik. Tehát nem kell erőt feszíteni, és ez a jó hír. Viszont ahhoz, hogy én jól tudjak kommunikálni, közzétenni, kapcsolatot építeni, az csak akkor fog működni, hogyha én is jó ember vagyok. Vagyis, inkább mondom úgy, hogy egyre jobbá válok. Mert mindig válhatok jobbá. Mindig tudom a saját személyiségemet fejleszteni. És pontosan ez a lényeg, hogy a kommunikáció és a személyiségfejlesztés együtt kéz a kézben jár. Ha valaki csak a személyiségfejlesztésről beszél, az kevés. Jó, de kevés. Ha valaki csak kommunikációról beszél, akkor az is jó, de kevés önmagában. Ez a kettő együtt működik. Ez a lényeg, hogy ezt mi fölismerjük. Én ezt fölismertem, és éppen ezért fejlesztem saját magamat, a belsőmet minden téren, azért, hogy másokkal jól tudjak együttműködni. Ez egy másik kulcsfogalom, az együttműködés. Mert a közösség, a közösségnek az ereje az azon múlik, hogy ott milyen az együttműködés. Együtt működni. Itt mi működünk. Ezért hívom Manherz műveknek a céget, hogy mi ezt az együttműködést tudjuk jól kimunkálni a saját világunkban. Szóval az biztos, hogy egymásra vagyunk utalva. Te is, én is, mindannyian. Most, hogy találkoztunk, már köztünk is van egy kapcsolat. Lehet, hogy ez nem nyilvánul meg így fizikai valójában, lehet, hogy soha nem fogunk találkozni, testi szinten, de tudati szinten már is találkoztunk. Ez már is egy együttműködés lehetőségét tárja elénk. Ezért kérlek, csatlakozz hozzám, iratkozz fel a csatornára, nézz körül, van mindenféle ebben a nagy mély bugyorban, amiből én kihozom azt, amit hát az én megértésem szerint érdemes előtárni. Szóval nézd meg a kategóriákat, így fölosztottam különböző lejátszási listákra azokat, amelyeket úgy önmagukban is érdemes megvizsgálni. Ha már a személyiségfejlesztést nézzük, akkor azon belül ugye a célkitűzés, mint egy kritikusan fontos tényező, hogy az életünknek legyen egy iránya, hogy meghatározzunk valamilyen utat saját magunk számára, legyen jövőképünk, ami ugye a célkitűzéssel nem azonos, ez nagyon fontos, tehát, hogy az motiváljon és húzzon bennünket, egy akciótervet készítsünk. Tehát ezekre mind-mind vannak gyakorlatok és ötletek, és már mondjuk saját bevált tapasztalatok, amelyeket én szívesen megosztok veled. Szóval ezen túlmenően, és akkor ez még csak egy volt nagyon sok közül, beszélhetünk az időgazdálkodásról, ami ugye alapvetően a célkitűzéstől nem is választható el, ha belegondolunk, bár külön kategória, ott is vannak ötleteim. Ami nekem bevált, mert nem beszélek másról, csak ami nekem bevált. És ezen kívül sorolhatnám, tehát, hogy emberileg, tehát, hogy már a kommunikáció része a dolognak, hogy emberileg jobbá váljunk, a kapcsolatépítés, külön kommunikációs tippek, a nyilvános beszéd, az én kedvencem, ezzel már nagyon régóta foglalkozom, tréningeket is tartunk, lehet, hogy majd egy ilyen alkalommal is talán találkozunk. A lényeg, hogy te saját magadat fejleszd önmagadban. Tehát ez az első lépés, hogy az, ami tudást kívülről megkapsz, az akkor tudás, tehát annak tudás, aki átadja,
neked akkor az még csak legfeljebb egy ismeret, minden esetre vizsgáld meg, nézd meg, ízlelgesd, és ha jónak látod, akkor építsd be a gyakorlatodba. Próbáld ki, tedd próbára, mert a tudás az egy igazi élő tapasztalat. Nem ismeret, az amikor elolvastad a könyvet, megnéztél egy videót, hallottál valami ötletet, az ismeret, az egy információ, inkább hívjuk így, és ha azt beépíted, miután megvizsgáltad, akkor lesz abból tudás. Lehet, hogy olyan tudás, hogy jobb honnan menekülni, ahol ilyeneket mondanak, de az is lehet, hogy megtaláltad azt a forrást, annak a területnek a legtutibb forrását, és akkor onnan fogsz meríteni. Ez a lényeg, hogy legyen egy tudásod, egy olyan tudásod, ami működik, ami használ. Ez a lényeg, hogy használjon. És akkor még sorolhatnám azokat a kategóriákat, amelyeket itt nálam föllelhetsz. Ugye a nyilvános beszédről arról külön szeretnék egy inspirációt, egy motivációt adni számodra, hogy azon is gondolkodj el, mert alapvetően mindig találkozol emberekkel és nyilvános szituációkkal. Ez lehet, hogy a videón keresztül fog megnyilvánulni, tehát elképzelhető, hogy te is benne vagy a videós bizniszben, ami egy igen tendenciózus iparág manapság, hiszen az online világban a videó igen húzós marketing eszköz. Ha most csak az üzleti részét nézzük a dolognak, de ennek van egy személyiségfejlesztési, egy önfejlesztő tényezője is, amit érdemes megvizsgálni. A videózás gyakorlatáról szintén egy külön lejátszási listát hoztam létre. Nézd meg, válogass belőle, ízlelgesd, és akkor találkozzunk egy következő felvételen.